Miért nem vagy most mellette? Rajta gyerünk! Könyörögj! Ahhoz aztán jól értesz! Úristen, mi ez itt? Mit csinál azzal a késsel? Fogja be a száját! Magának itt nincs szava! Nem merjék beszélni az anyámmal! Beszéljek, ahogy akarok! Ez itt az én házam! Te! Most megkapod a magadét! Most megfizetsz azért a fájdalomért, amit nekem okoztál! Ne! Mama! Eduardo, ne! Segítség! Segítség! Segítsen meg valaki! Először! Először a lányomat! Engedj el! Engedj el! Engedj el! Először a lányomat! Miért, Maximiliana? Mit csináltatok ti hárman? Nem, ez csak tévedés lehet, mama! Nem! Engem nem vihetnek sehová, mert én nem csináltam semmit! Annabella is ártatlan! Ő viszont, ő a tettes! Ő a gazember! Ő! Ráadásul csak azért vett el, hogy megszerezze a családunk és a hunkérák vagyonát. Éppen ma akart beváltani egy nagy összegű csekket. De nem sikerült neki, különben még mindig a vérünket szívná. Őt vigyék el! Ezt a bűnözőt vigyék el, őt! Őt vigyék el! Asszonyom, mert a rendőrségnek mindhármójukkal elszámolni valójuk van. Ön, Maximiliana asszony, más bűncselekményeket is elkövetett, nem csak a sikasztást. Hogy én? Maga megbalondult, megőrült! Adja ide a bilincset. Nem! Már is felügyelő. Nem tehetik meg. Nincs semmi bizonyíték. Ne mosogjon, adja ide. Én nem csináltam semmit! Ők a bűnösök, ők tehetnek mindenről! Én nem csináltam semmit! Te átkozott! Asszonyom, Engem kérem. ne! Engem ne! Tiszteletet követelek! Én egy livantúr vagyok! Senki nem emelhet rám kezet, megértette? Ne nehezítsd a helyzetedet, azzal csak ártasz magadnak. Én figyelmeztettelek, minden apró bűnünkért előbb vagy utóbb megfizetünk. Fogd be a szád, te átkozott kis semmire kellő! Mindig mindenben ellenem voltál, engedjen el! Nem akarom! Én egy Maradjon már igazi nyugton, ne livantúr ellenkezzen. vagyok! Egy igazi livantúr! Hagyja abba! Gyerünk, angyalkár! Indulás! Gyerünk, mozogjon! Átkozottak! Ezt megemlegetitek! Csaló vénasszony! Hazug Hallgassanak már! Gyerünk a bocsba! Átkozott Szálljon be! az ember! Ezért Vigyázzon a fejére! megfizetsz! Mehetünk, őrmester! Gabriela Spanik, Orosz Anna. Arturo Penice, Haas van der Péter. A betolakodó. Rompiendo esquemas de la vida antes de ti. Sanas con tus manos mis heridas y con tus labios borras cada cicatriz. Ya no tengo defensa y es que eres como nadie, me das vida a mis días. Intrusa, tan solo es una intrusa que me ha robado el sueño y le ha devuelto la esperanza al corazón. Intrusa, tan solo es una intrusa que me ha robado el alma. Intrusa, tan solo es una intrusa que me ha robado el sueño y le ha devuelto la esperanza al corazón. Intrusa, tan solo es una intrusa que me ha robado el alma. Solo es una intrusa. Engedj el! Engedj el! Norma! Ne! Megbántottál! Ezért most megöllek, te Eduardo, fiam, engedd el! Engedd már el! Joaquin, segítsen
Menjen gyorsan! Vegyél tőle a kést! Kisfiam! Engedjen el! Isten szerelmére, hogy tehettél ilyet, fiam? Add ide a kést! Egyedül ő tehet az egészről, de ezért megfizet, megbánja! Fiam, gyere szépen, menjünk itt! Gyere, fiam, gyere innen! Ezért Jöjjön, még Csole! megfizetsz, te átkozott! Bosszút állok rajtad! Eduardo nagyon beteg kislányom. Igen, mama, tudom. De olyan sok fájdalmat okoz nekem. Ha így gondolod, lányom, jogod van hozzá, mivel a felesége vagy. Hogy megmond Norma asszonynak, vagy kórházba viteti őt, vagy elköltözöl. Nem, mama. Tartanom kell magam az ígéretemhez. De hát Vanessa, ha mellette maradok, mert a kötelességem. Mindig vele maradok, bárhová is menjen. És ha megöl, annál jobb. Jobb lesz nekem, ha végre vége. Fiam, tudja már, hogy Violéta elmegy tőlünk. Miért, Violeta? Igaz, hogy Johnny írt neked, hogy szeretné, ha megkeresnéd? Igaz, Carlos Alberto, ezt a levelet írta. Bocsánatot kért tőlem, hogy olyan büszke volt. Azt írta, hogy lesz templomi esküvőnk, és minden boldogságot megad nekem, amit eddig nem adhatott meg. Na és hogy döntesz? Ahogy az előbb Sagrario mondta, El Salvadorba megyek Johnnyhoz, a férjemhez. Én most inkább megyek. Biztos sok mindenről akartok beszélni. Magatokra hagylak benneteket. Ha már egyszer így döntöttél, Violeta, sok boldogságot kívánok. Violeta, csak annyit kérek tőled, ha már ilyen messzire mész tőlünk, próbálj egy kicsit másképp viselkedni. Légy kedves azokkal, akik körülötted vannak. Légy megértő velük, és türelmes. Mert a boldogságot nem osztogatják ingyen. Meg kell dolgoznunk érte. Tudom. Carlos Alberto, szeretnék neked mondani valamit. Mondd csak, Violeta. Nagyon gonosz voltam. Ezt beismerem. Á, dehogy. Tudom, hogy mindenkit őrületbe kergettem a hisztieimmel. De leginkább mindenki közül Vanessát bántottam meg. Tudom, hogy bár férnél van, te szereted őt. De előfordul, hogy azt, amit az Úr összekötött, ő maga oldja szét. Tudod, mit akarok ezzel mondani? Amikor ez megtörténik, Carlos Alberto, amikor Eduardo del Bosque meghal, jusson eszedbe, hogy Vanessa szeret téged. És te is szereted őt. Harcolj a szerelemért, bátyám. Mert a szerelem, most már tudom, az egyetlen dolog az életben, amiért élünk. Szerettem volna személyesen bocsánatot kérni Vanessától, de azt hiszem, erre nincs már időm. Kérlek szépen, mondd meg neki, hogy ne haragudjon. Violeta, vigyázz magadra. Igen. Tovább kell harcolnom Vanessa szerelméért. Látom, hogy most már megnyugodtál, kisfiam. Hagyj békén, mama! Ne érj hozzám! Többet szenvedsz a féltékenységtől, mint a betegségtől, kisfiam. Ne felejtsd el, hogy én a világon mindennél jobban szeretlek téged. Fiam! Mondtam már, hogy ne érj hozzám! Tudom, hogy már csak pár órán van hátra. De mérget vehetsz rá, hogy Vanessa nem él túl engem. Fiam, az Istenért! Ő előbb hal meg, mint én. Csak így tudok megnyugodni. Alig várom, hogy találkozzunk, és elmondjam, mennyire szeretlek. Ugyan minek telefonálsz?
Csak nem bocsánatot akarsz kérni azért, amit tettél. Na, azt már nem, Carlos Alberto. Mert te már rég tönkre tettél. Soha nem kellett volna megismernem téged. Mi bajod van, Vanessa? Nem akarlak látni téged, se találkozni veled, Carlos Alberto. Nem vagyok kíváncsi rád. De Vanessa, mi történt? Már nem szeretlek, Carlos Alberto. Szenvednem kell miattad, ezért nem szeretlek többé. Mivel vádolsz engem, Vanessa? Miért beszélsz így velem? Eduardo kezébe került 3 levél, amiket neked írtam Spanyolországból. És te magad adtad oda neki, hogy fájdalmat okoz nekem. Milyen levelekről beszélsz? Írtál nekem a nászutadról? Vanessa, esküszöm, hogy nem kaptam tőled levelet. Egyetlen levél sem ért el hozzám. Te adtad át a férjemnek azokat a leveleket, pedig tudtad, hogy ezzel bajba és veszélybe sodorsz engem.